Sziasztok! Üdv újra a csatornán! A mai videóban Cristiano Ronaldóról lesz szó, de nem a gólokról és a trófeákról, hanem azokról a döbbenetes tényekről, amelyek megmutatják, milyen ember is valójában a futball egyik legnagyobb ikonja. Hallottatok már arról, hogy egy orvos egyszer azt mondta, hogy Ronaldo soha nem lesz profi focista? Vagy arról, hogy több mint 500 millió követővel ő a világ legnépszerűbb embere a közösségi médiában? Maradjatok velem, mert olyan történeteket osztok meg veletek, amelyek megmutatják, miért is olyan különleges Ronaldo a pályán kívül is. Cristiano Ronaldo élete nem indult könnyedén. A portugál futballsztár a festői szépségű Madeira szigetén, Funchálban született egy 4 gyermekes család legkisebb gyermekeként. Édesapja, José Diniz Aveiro, kertészként és a helyi futballcsapat szertárosaként dolgozott, míg édesanyja, Maria Dolores, szakácsként és takarítóként igyekezett megélhetést biztosítani a családnak. A Ronaldo család komoly anyagi nehézségekkel küzdött, olyannyira, hogy gyakran alig jutott pénz élelemre. A kis Cristiano és testvérei olykor éhesen feküdtek le, és az is előfordult, hogy a helyi McDonald's éttermétől kaptak ingyen hamburgereket. Ez a gyermekkori tapasztalat mély nyomot hagyott a későbbi világsztárban. Évekkel később, amikor már világhírű játékos volt, Ronaldo egy interjúban elárulta, hogy felnőttként visszament a madeirai McDonald'sba, hogy megkeresse azokat a dolgozókat, akik annak idején ételt adtak neki és a barátainak, hogy megköszönje és viszonozza a segítséget. Sajnos csak egy Edna nevű asszonyt sikerült megtalálnia, de ez a gesztus is mutatja, hogy Ronaldo soha nem felejtette el, honnan indult. A szegény körülmények között eltöltött gyermekkor és az állandó nélkülözés talán részben magyarázza azt a hihetetlen elszántságot és munkabírást, ami Ronaldót egész pályafutása során jellemezte. Mint oly sok sikertörténetben, itt is a nehézségek formálták a karaktert, amely aztán kiemelkedő teljesítményre volt képes. Ronaldo már 9 éves korában kötött szerződést első klubjával, a Nacionallal, majd 10 éves korában a sziget legnagyobb csapatához, a madeirai CD Nacionalhoz igazolt. Tehetsége hamar megmutatkozott, de kevesen tudják, hogy 12 éves korában szívproblémát diagnosztizáltak nála, ami majdnem derékba törte karrierjét. A takikardia nevű állapot miatt a szíve rendellenesen gyorsan vert, ami veszélyeztette sportolói jövőjét. Egy bonyolult szívműtétre volt szükség, amelynek során lézeres kezeléssel korrigálták a problémát. A beavatkozás sikerrel járt, de ez az időszak rendkívül megterhelő volt a fiatal Cristianónak és családjának. Az orvosok egy része azt tanácsolta, hogy hagyjon fel a versenysporttal, és az egyik orvos határozottan kijelentette, hogy soha nem lehet belőle profi futballista. Ez a jóslat nem is állhatott volna távolabb az igazságtól. A műtét után Ronaldo nem csak felépült, hanem még elszántabban edzett, hogy bebizonyítsa, az orvosok tévedtek. Ez a korai egészségügyi kihívás és annak leküzdése talán már előrevetítette azt a rendkívüli mentális erőt és kitartást, amely később pályafutása egyik legfontosabb jellemzőjévé vált. Ronaldo gyakran hangsúlyozza interjúiban, hogy a tehetség mellett a kemény munka és a mentális erő, ami igazán meghatározza egy sportoló sikerét. Az ő esetében ez a korai megpróbáltatás is hozzájárult ahhoz a gondolkodásmódhoz, amely később a világ egyik legjobb játékosává tette. Cristiano Ronaldo vagyona és pénzügyi birodalma lenyűgöző méreteket öltött az évek során. A Forbes becslése szerint Ronaldo az első sportolók között volt, aki átlépte az $1 milliárd összbevételt pályafutása során. Ebből körülbelül $650 millió a futballból származó fizetésekből és bónuszokból ered, míg a fennmaradó összeg reklámszerződésekből és egyéb üzleti tevékenységekből érkezik. Jelenlegi vagyonát $500 millió körülire becsülik. Érdekes módon Ronaldo pénzügyi sikere részben annak köszönhető, hogy az átlagnál sokkal tudatosabban kezeli vagyonát. Míg számos sportoló extravagáns életmódja miatt anyagi gondokkal küzd karrierje végén, Ronaldo diverzifikált befektetési portfóliót épített ki. Saját szállodaláncot indított CR7 néven, amely Madeirán, Lisszabonban, Madridban és New Yorkban is rendelkezik ingatlanokkal. Emellett fitnessklubokat üzemeltet, és a Madeirán található CR7 múzeum is az ő tulajdonában van. Ronaldo emellett komoly ingatlan portfóliót épített ki világszerte.
Birtokai között szerepel egy 6 millió 200 000 eurós madridi rezidencia, egy New York-i Trump Towerben található 18 millió 500 000 dolláros luxus apartman és egy 7 millió eurós villa Torinóban. Amikor a Saudi Al-Nasr csapatához igazolt, egy 12 millió eurós palotát vásárolt Riadban. Lenyűgöző autógyűjteménye is van, több mint 20 luxusjárművel, köztük Bugatti, Ferrari, Lamborghini, Rolls-Royce és Bentley modellekkel, amelyek összértéke meghaladja a 30 millió eurót. Az egyik legértékesebb darab a gyűjteményben a Bugatti Cento Dieci, amelyből mindössze 10 példány készült, és körülbelül 8 millió 500 000 euróba került. Ronaldo magánélete és kapcsolatai gyakran kerültek reflektorfénybe. A portugál sztár az elmúlt években különböző híres modellekkel és személyiségekkel alakított ki kapcsolatot, de jelenleg Georgina Rodríguezzel él együtt, akivel a beszámolók szerint még 2016-ban találkozott, amikor a nő egy madridi Gucci üzletben eladóként dolgozott. Ez a találkozás mindkettőjük életét gyökeresen megváltoztatta. Ami viszont kevésbé ismert, Ronaldo családalapításának szokatlan története. Jelenleg 5 gyermek édesapja, de az első gyermeke, Cristiano Junior születésének körülményei máig rejtélyesek. Ronaldo soha nem fedte fel, ki a fiú édesanyja, és a gyermek születésekor bejelentette, hogy ő lesz az egyetlen gondviselője. A média találgatásai szerint egy amerikai pincérnőről lehet szó, akinek Ronaldo állítólag 10 millió eurót fizetett a szülői jogok teljes átruházásáért, bár ezt soha nem erősítették meg hivatalosan. Ronaldo azóta is határozottan védi fia magánéletét, és interjúiban kijelentette, hogy majd felnőtt korában, ha akarja, fia maga döntheti el, hogy többet akar-e tudni biológiai édesanyjáról. A sztár többször is hangsúlyozta, hogy soha nem fogja megmondani Cristiano Juniornak, ki az édesanyja, ha csak a fiú maga nem kéri. Ez a döntés sok vitát váltott ki a nyilvánosságban, de Ronaldo mindig is azt állította, hogy ez a legjobb megoldás fia számára. Később, 2017-ben béranya segítségével születtek meg ikrei, Eva és Mateo, majd ugyanebben az évben Georgina Rodríguez világra hozta közös lányukat, Alanát. A pár második közös gyermeke, a kis Bella Esmeralda 2022-ben született, tragikus körülmények között, mivel ikertestvére, egy kisfiú születésekor elhunyt, ami hatalmas traumát jelentett a családnak. Ronaldo különleges életmódja és rendkívüli elszántsága legendás a sportvilágban. A portugál sztár megszállottan ügyel a testére, egy átlagos ember számára szinte felfoghatatlan módon. Napi rutinja 6 étkezést, 5 szundikálást és közel 8 órás edzést foglal magában. Étkezései gondosan megtervezettek, mindig azonos időpontokban fogyasztja el őket, és kizárólag egészséges, természetes alapanyagokból készült ételeket eszik. Reggelie általában sonkából, sajtból és alacsony zsírtartalmú joghurtból áll. Ebédre csirkét és salátát eszik, míg vacsorára halat, például tőkehalat vagy lazacot zöldségekkel. Ronaldo teljesen száműzte étrendjéből a feldolgozott élelmiszereket, a cukrot és az alkoholt. Ez a szélsőséges fegyelem odáig terjed, hogy egyszer állítólag még csapattársát, a fiatal Jesse Lingardot is figyelmeztette, amikor üdítőt akart inni. Alvási szokásai is szokatlanok. Ahelyett, hogy egyfolytában aludna 8 órát éjszaka, Ronaldo az úgynevezett polifázisos alvási módszert követi, ami azt jelenti, hogy naponta 5-ször alszik, alkalmanként 90 percet. Ez a módszer, amelyet alvásszakértőkkel közösen dolgozott ki, állítólag hatékonyabb regenerálódást biztosít a szervezete számára. Az edzéseken is hasonlóan megszállott, naponta 8 órát tölt testmozgással, ami edzőtermi munkát, futballedzéseket és úszást egyaránt magában foglal. Ronaldo teste mindössze 7% testzsír tartalmaz, ami jóval alacsonyabb az átlagos sportolókénál, és izomtömege is rendkívül magas. A tudósok szerint teste egy átlagos 20 éves sportoló fizikumának felel meg, annak ellenére, hogy már a 30-as évei végén jár. Ez a különleges életmód magyarázza, hogyan képes továbbra is csúcsteljesítményt nyújtani olyan korban, amikor a legtöbb futballista már visszavonul. Cristiano Ronaldo jótékonysági tevékenysége gyakran kevesebb figyelmet kap, mint sportteljesítménye vagy magánélete, pedig rendkívül aktív ezen a területen is. Világszerte arról ismert, hogy rendszeresen segít rászorulóknak, és nem csak anyagilag, hanem személyes részvételével is. Egyik legismertebb ilyen gesztusa, hogy nem ad vért, mivel rendszeresen adományoz csontvelőt. Ez a döntés egy gyermekkori barátjához, Carlos Martínhoz kötődik, akinek leukémiája volt, és rajta akart segíteni.
Mivel a csontvelő adományozása fizikailag megterhelő folyamat, amely akár 10-15 napos lábadozással is járhat, az ilyen beavatkozások után nem tud a pályán játszani, ezért időzíti ezeket a szezonon kívüli időszakokra. Emellett számos jótékonysági szervezetnek adományoz, köztük a Vöröskeresztnek, az UNICEF-nek és a World Visionnek. Egy 2015-ös természeti katasztrófa után 7 millió eurót adományozott Nepálnak, és aktívan részt vett a COVID-19 járvány elleni küzdelemben is, amikor fizetéscsökkentést vállalt a Juventusnál, hogy segítse a klubot a válság idején. Egy kevésbé ismert, de annál meghatóbb történet kapcsolódik egy indonéziai kisfiúhoz, Martunishoz, aki a 2004-es cunami túlélője volt. A fiú 19 napig élt egyedül a parton, mielőtt megtalálták, és a megmentésekor viselt portugál válogatott mez felkeltette Ronaldo figyelmét. Ronaldo nem csak pénzzel támogatta Martunis családjának új otthonának építését, de meghívta őt Portugáliába, és végig figyelemmel kísérte fejlődését. Később segített neki, hogy a Sporting Lisszabon akadémiájára kerülhessen, ugyanoda, ahol ő maga is nevelkedett. Ez a hosszú távú, személyes kapcsolat mutatja, hogy Ronaldo jótékonysági tevékenysége nem csak nagyvonalú gesztusokból áll, hanem valódi, tartós elkötelezettséget jelent azok iránt, akiknek segít. Ronaldo pénzügyi birodalma részben a reklámszerződésein alapul, és ez az a terület, ahol valóban kiugró számokat láthatunk. A közösségi médiában gyakorolt befolyása páratlan. Ő a legtöbb követővel rendelkező személy a világon, több mint 500 millió követővel az Instagramon, a Facebookon és a Twitteren együttvéve. Ez a hatalmas online jelenlét felbecsülhetetlen értékű a márkák számára. Egy megdöbbentő adat szerint Ronaldo minden egyes Instagram posztjával akár $2 millió is kereshet, ha szponzorált tartalomról van szó. Ez azt jelenti, hogy gyakorlatilag egyetlen kattintással többet keres, mint a legtöbb ember egy egész életen át. A Nike-val kötött élethosszig tartó szerződése talán a legjelentősebb, amely becslések szerint több mint $1 milliárd hoz számára. Ez csak a második ilyen megállapodás a Nike történetében, Michael Jordan után. Emellett olyan nagy márkákkal is együttműködik, mint a Herbalife, az American Tourister és a Dyson, és természetesen ott van a saját CR7 márkája is, amely ruházatot, parfümöket, fehérneműt, lábbeliket és még szállodákat is magában foglal. Érdekes módon a közösségi médiában való jelenléte nem csak pénzügyi szempontból jelentős, hanem hatást gyakorol az általa reklámozott márkák tőzsdei értékére is. A leghíresebb ilyen eset az Európa-bajnokságon történt, amikor Ronaldo félretolt 2 Coca-Cola üveget egy sajtótájékoztatón, és jelezte, hogy a vizet részesíti előnyben. Ez az egyszerű gesztus állítólag $4 milliárd veszteséget okozott a Coca-Cola piaci értékében. Bár a szakértők szerint ezt nem lehet teljes mértékben az ő cselekedetének tulajdonítani, a történet jól mutatja a sztár befolyásának mértékét. Ronaldo ezzel a befolyással tudatosan él, és igyekszik a fiatal rajongóinak az egészséges életmódot népszerűsíteni, ami magyarázza, miért utasít vissza bizonyos, egyébként jövedelmező reklámlehetőségeket, ha azok nem illenek az értékrendjébe. Ronaldo futballon kívüli élete tele van különleges és szokatlan szokásokkal. Közismert perfekcionizmusa élete minden területére kiterjed. Például rögeszmésen ügyel a szimmetriára. Ruhatára precízen rendszerezett, és állítólag nem viseli el, ha a hűtőjében lévő termékek nincsenek tökéletes rendben. Alvási szokásai különösen figyelemre méltóak. Nem használ hagyományos ébresztő órát, helyette egy speciális alvástechnológiai céggel dolgozik együtt, amely egy olyan rendszert fejlesztett ki számára, amely természetes fénnyel és hangokkal ébreszti őt, hogy minimalizálja a stresszt. Emellett saját alvás szakértője is van, aki összeállította számára azt a bizonyos 90 perces alvási ciklusokból álló rendet. Ronaldo szinte már mániásan figyel a hidratálásra is. Kizárólag tisztított vizet iszik, és napi több mint 4 litert fogyaszt. Soha nem iszik sportitalokat vagy üdítőket, és rendkívül szigorú azzal kapcsolatban, mit enged be a szervezetébe. Az egyik legmeglepőbb szokása azonban az étkezéshez kapcsolódik. Állítólag minden étkezését teljesen egyedül fogyasztja el, kivéve a családi alkalmakat. Ez a szokás állítólag még a Manchester Unitednél töltött időszakából származik, amikor Rio Ferdinand egyszer meglátogatta az otthonában, és megdöbbenve tapasztalta, hogy Ronaldo egyedül ebédel, miközben a személyzete egy másik helyiségben tartózkodik. Ezek a szokások, bár néha különösnek tűnhetnek, mind részei annak a rendkívüli fegyelemnek és összpontosításnak, amelyek Ronaldo pályafutását jellemzik.
Sokak szerint éppen ez a megszállottság az, ami lehetővé tette számára, hogy ilyen hosszú ideig a világ élvonalában maradjon, és még a 40-es éveihez közeledve is versenyképes maradjon a fiatalabb játékosokkal szemben. Kevesen tudják, hogy Ronaldo gyermekkora nem csak anyagi nehézségekkel volt terhelt, hanem családi problémákkal is. Édesapja, José Diniz Aveiro súlyos alkoholizmussal küzdött, ami jelentősen befolyásolta a család életét. A férfi a falklandi háborúban katonaként szolgált, és a trauma hatására kezdett el inni. Ronaldo mindössze 20 éves volt, amikor édesapja mindössze 52 évesen májzsugorodásban elhunyt. Ez az esemény óriási hatással volt a fiatal játékosra, és élete egyik legnagyobb megbánása, hogy apja nem láthatta igazán kibontakozni a karrierjét. Ronaldo többször is nyilatkozott arról, hogy milyen fájdalmas számára, hogy apja nem lehetett tanulja legnagyobb sikereinek, és nem találkozhatott unokáival sem. Ronaldo éppen ezért döntött úgy, hogy teljesen elutasítja az alkoholt. Soha nem iszik, és kerüli azokat a helyzeteket, ahol az alkohol van túlsúlyban. Ez a döntés részben tiszteletadás édesapja emléke előtt, részben pedig félelem attól, hogy ő is hasonló útra léphet. Az alkoholizmussal kapcsolatos családi örökség olyan mély nyomot hagyott benne, hogy még csapattársai buliaira sem jár el, és a győzelmi ünneplések során is üdítővel vagy vízzel koccint. Apja elvesztése is az, ahogyan ez történt, arra késztette, hogy aktívan részt vegyen az alkoholizmus elleni küzdelemben. Több kampányban is szerepelt, amelyek a felelős alkoholfogyasztásra vagy a teljes abstinenciára buzdítanak, különösen a fiatalok körében. Személyes történetét is megosztotta, hogy mások tanulhassanak belőle. Ez a családi tragédia magyarázatot ad arra a rendkívüli elszántságra is, amellyel Ronaldo építi a karrierjét és óvja a családját. Ronaldo kapcsolata hazájával, Portugáliával, valamint szülővárosával, a Madeira szigetén található Funchallal különleges és mély. Bár karrierje során Európa különböző országaiban élt és játszott, Madeirához való kötődése töretlen maradt. Ez a kapcsolat kölcsönös. A helyiek igazi nemzeti hősként tekintenek rá. Olyannyira, hogy a madeirai repülőteret 2016-ban átnevezték Cristiano Ronaldo repülőtérré, ami meglehetősen szokatlan megtiszteltetés egy még aktív sportoló számára. A repülőtér mellett egy bronzszobrot is felállítottak, amely a játékost ábrázolja. Bár a szobor nem aratott osztatlan sikert a helyiek és a művészeti kritikusok körében a nem túl jól sikerült arcvonások miatt. Később egy jóval élethűbb szoborral helyettesítették. Madeira fővárosában, Funchallban található a CR7 múzeum is, amelyet maga Ronaldo alapított, és amely bemutatja pályafutásának legfontosabb emléktárgyait, beleértve az összes elnyert trófeát és érmet. Amikor 2020-ban kitört a COVID-19 világjárvány, Ronaldo visszatért Madeirára a családjával, és jelentős adományokat tett a helyi kórházaknak, hogy segítse a járvány elleni küzdelmet. A szigeten házat is vásárolt édesanyjának, aki ma is ott él. Sőt, egy 7 emeletes, ultramodern luxusvillát építtetett Funchallban a maga számára is, amelyet gyakran használ, amikor hazalátogat. Ez az épület a város egyik látványossága lett, és a turisták rendszeresen megállnak előtte fotókat készíteni. Ronaldo kapcsolata Portugáliával és a madeirai emberekkel túlmutat a szokásos hazaszereteten. Láthatóan büszke gyökereire, és soha nem felejti el, honnan indult. Interjúkban gyakran hangsúlyozza, hogy madeirai származása formálta őt azzá az emberré, aki lett, és hogy a sziget hagyományai és kultúrája mindig is fontos részét képezik identitásának, függetlenül attól, hol él éppen. Ez volt a mai videónk Cristiano Ronaldóról. Remélem, most már ti is jobban megismerhetitek a hírnév és a rekordok mögött álló embert. Ha tetszett a videó, ne felejtsétek el feliratkozni a csatornára, és mindenképpen írjátok meg a kommentekben, hogy szerintetek melyik volt a legmeglepőbb információ, amit ma hallottatok róla. A következő részben egy újabb híres személyiség titkaiba avatunk be titeket, szóval érdemes lesz visszatérni.